A nappalinak van egy része, ami olyan, mint a bagyok. The owls are not what they seem. Korán sem az, aminek látszik. Amikor kicseréltük a régi ablakot egy újabb, sokkal esztétikusabbra, a régi ablak hagyott maga mögött egy nagy, csúnya, fekete foltot a roló helyén. Ezt kővel berakni rizikós lett volna a kövek súlya miatt, és az áthidaló is máshogy jött. Sokat agyaltunk rajta, hogy mit lehetne vele kezdeni, végül após állt elő egy hibrid ötlettel. Először a padló szigetelésénél is használt XPS-ből vágtunk le akkora darabokat, hogy kitöltse a hiányzó részt. Erre aztán rögzítettünk egy szerkezetet, ami kívülről nézve egy keresztbefutó gerendának tűnik. Valójában az alja ugyanaz a lambéria, amit a kerti tárolónál is használtunk. Az eleje pedig egy függönykarnis front oldala, amit még feleségem lontalanított. Az XPS darabokat purragasztóval passzintottuk be, de ez még kevés volt. A teljes asszimilációhoz megfaragtuk, mintha tényleg kő lenne. Ehhez elég volt egy snitzer és egy nagyjából elképzelés, hogy néz ki egy mészkőtégla. Hogy kőszerű legyen a felülete is, végül 630-as Rimanóval kentük le, és lemeszeltük. Ha nem kocogtatjuk meg, senkinek nem tűnik fel, hogy nem kő. Cserébe eltűnt egy csúnya folt. Nektek volt hasonló kreatív megoldásotok a házban? Írjátok meg kommentben, és iratkozzatok fel, hamarosan találkozunk, sziasztok!